Jó, tehát elkezdtük a lábát, ugyanúgy a varázskörbe, vagy Magic Ring, hát ha valaki külföldi nézi ezt a videót, akkor behúzzuk szépen, mert hát nyilván még a lábat is föl kell varni, úgyhogy azzal is el fog menni egy kis idő. Megvan ugye a 6 darab szemünk, jön a minden szembe 2-t szaporítunk, vagy 2 rövid pálcát, vagyis minden szembe szaporítunk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, meghúzzuk ezt a kört, látjátok, ilyenkor még elég nagy. Jó, és miután meghúztam, és végreértem a második sor végére, ezért jöhet a szemjelölő, és kezdjük az 1 rövid pálca, 1 szaporítás. Jó, itt mindjárt látjátok majd a mintát alatta, és visszajövök, amikor a végére értem. Tehát 1 rövid pálca, 1 szaporít. Jó.